Természetes számok kivonása. Válasszunk ismét két természetes számot, legyen ez az 5689 és a 2763, és vonjuk ki őket. Írjuk ezt a két számot egymás alá, szintén úgy, hogy a helyi értékek megegyezzenek. És kezdjük a kivonást a végéről. Tegyük először a kivonás selét, és húzzuk alá. A végén 9-ből 3 az 6, leírjuk alá a 6-ot, és nem marad semmi. 8-ból 6 az 2, leírjuk a 2-t, és nem marad semmi. A következőnél 6-ból 7, amit már nem tudunk kivonni, tehát nem pozitív szám lesz, ezzel nem a 6-ból vonjuk ki a 7-et, hanem a 16-ból 7, az meg lesz 9-szer, és ilyenkor maradék az 1. A következő számjegynél 5-ből 2 van a kivonásunkban, viszont mivel az előbb maradt az 1, ezt az 1 maradékot az alsó számhoz a 2-höz hozzáadva kapjuk, hogy 3, és így 5-ből a 3-at vonjuk ki. 5-ből 3 az 2. Vagyis a kivonásunk eredménye a különbség 2926.